édeseket. A gyerekkorból egy pár mondatot, aztán majd utána közben kérdések, mit tudom én, hogy jut eszembe, akkor majd adja saját magát a dolog így a beszélgetés során. 46-ban születtem, én 46 februárban, lassan most már a 77-ben, és 8-ban leszek, lassan betöltem februárban. Itt születtem Köveskáron, itt jártam iskolába. A gyerekkorunkban, abban az időben, Géza biztos tudja, játékok, ilyesmik nem nagyon voltak. A játék az volt, hogy találtunk valahol egy rossz karikát, valamit, csináltunk hozzá egy ilyen kompót, amivel fogtuk, azzal szaladgáltunk, ilyen volt, meg olyan játék volt, ami fából készült, a bigének mondták, két vége ki volt hegyezve, kör volt rajzolva, és akkor az egyik az a körbe volt, az kiütötte azt a kis darabkát a másikkal, és akivel játszott, az még dobta vissza, ha be tudta dobni a körbe, akkor cserélni kellett, akkor ő kikerült a körben, a másik volt kívül, de azt játszották többen is, ezt a játékot. Aztán ilyen babafélék az előfordultak, az 50-es évek durván a közepe tájékáról szólva, nem a nagyon korábbi időszakról már. Arról nagyon sokat nem tudok, annyit tudok elmesélni róla, hogy a anyai nagyapám 49-ben halt meg, és mentünk a temetésre, Szentbékáron laktak, nem a faluban, hanem az erdőszélen, Valétének hívták azt a részt, és engem nem vittek el a temetésre, valakivel ott hagytak a háznál. És a szomszédban egy ilyen 200-300 méterre volt egy másik ilyen lakóépület, ott meg volt egy hasonló időskorú lány, mint én. Abban játszottunk egy darabig, közben én meguntam, aztán elindultam egyedül haza. A Szőlőhegyen, nem az országúton, még buszjárat még alig volt akkor, a Szőlőhegyen keresztül is a vásártéren fogtak meg, odáig eljöttem Szentbékáron a vásártérig. Jól kikaptam még ette, az volt a vége. Na, aztán azt le is zártam, nem akarok már tovább foglalkozni. Iskolába, itt jártam Köveskáron. Az iskola mellett már, amikor ilyen 10 évesek voltunk, gyerekek, már mentünk dolgozni a TS-ben, ilyen lovat vezettünk, szőlőt szántottunk, kukoricát, aztán szénát forgattunk a kaszálás után, amikor már félig megszáradt. De kaptunk ilyen 15-20 forintot egy alkalomra, az volt a fizetség, de akkor egy zsebje 40 fillér volt. Egy liter benzin abban az időben 1 forint 90 fillér volt. A mostani... Jobban, mint most. Mostani 480 forint, így a most a legvizésabb. A kenyér akkor abban az időben még a boltban nem is igen lehetett venni, mindenki a háznak sütött, ki a szomszédba, volt, aki 2-3 személynek is aztán vállalta a sütést. Anyám is minden harmadik héten sütött kenyeret, 3-at, és az 3 hétig kitartott, 3-an voltunk, és a harmadik hét végén is jó volt a kenyér, ehető volt. Nem olyan, hogy 2 nap múlva panészes, nem lehet beleharapni sem, mert annyira rossz.
teljesen jó volt. Most én Topolcán rakodtam egy helyen egy ilyen félbarna kenyérre, az is 4-5 napig eltért. Igen, a főtéren van az a bort Topolcán. Miért azt mondod, Jani, hogy 3-an voltak, akkor a Gabi is otthon volt, nem? A Gabi nem volt otthon, az 51-ben Ákári Győrben, 52-ben gimnáziumban Topolcára, ott bánt volt ilyen bánt lakó. Amikor elvégezte, akkor meg tisztiskolára ment Szentendrőre. A forradalomkor, hát, amíg nem volt vége, addig együtt voltak, de a forradalom után felosztott a tisztiskola, akkor egy pár hetet volt itthon, aztán újra visszament Pestre, és rádiógyárban dolgozott egy darabig, aztán utána meg újra ment tisztiskolára, egy másik szakra, már először műszaki tisztnek készült, a második izében meg rádiós lett, és azt vitte végig. 91-ben megy nyugdíjba. Több helyen volt, amikor elvégezte a tisztiskolát, Ópáhiba került, ez Márti Szalkon állat van, az országnak a túlsó végén, a keleti Csücskében, ott volt parancsnok, ilyen a rádióállomás, ilyen beméréseket végeztek. Aztán 2 év után került vissza Pestre, és ott ilyen rádiós egyik, volt 13 épület, az mind különböző ilyen iránymérés végzett, és az legalábbis a neve volt az, hogy iránymérő. Valójában ilyen adásokat kísértek figyelemmel, aztán ha valaki olyan volt, akkor a parancsnokságnak mindjárt azt jelenteni kellett. És ő általa én is oda kerültem katonának abba a laktanyába, az a Budakászi mellett volt közvetlen. Olyan messze volt a laktanya kerítéstől a Budakászi, mint ide a volt konyha körülbelül. De csak azt, hogy emlékszek, a jobb ilyen gimnazista féle volt, aztán akkor cséplőgi házaknál volt a cséplőzés, aztán a Gabi ott volt ilyen, hát ilyen megbízott, hogy írta, kinek mennyi gabonája termett az. Igen, cséplőgépnél volt állányra, amikor gimnazista volt, a szünetben, akkor a július, augusztus hónapot, igen, a cséplési időszakban. Igen. Valószínű, hogy abból a pénzből kaptam azt a fényképezőgépet, amit akkor keresett. Valószínű. De az nem új volt akkor, mert a Szabolcson útkor említetted, hogy nem lehetett kávé is, meg minden, de mondom, akkor ez már használt volt, gép volt. És valakitől legalábbis én úgy tudom, úgy kapta, nem is, hogy pénzt kellett érte adni, valamit cserétek. Mert abban az időben ilyen cseretéma ment leginkább, nem annyira a pénz volt a mérvadó. Még egy pillanatában ővel kapcsolatban akarok elmesélni valamit. Ugye ezt is én csak úgy hallottam, háborúkor a Pápi-Gyusziék, ahol laknak, a Keneseiék ház mögött, ott laktak kankóék, te tudod? Ja. A kankóék féle házna volt egy lőszerraktára a németeknek. Ott őrözte egy katona a lőszert, és ők akkor mind ilyen 9-10 éves gyerekek, Borbé Gabi, Kranebet Gabi, Gombás Gabi, ezek sűrűen ott megjelentek, hol azt vittek a
az őrnek, meg az egyik fenntartotta, a másikak meg bejutottak a raktárba, már rossz ajtó volt minden, és ilyen puskaport vittek el. És azt gyújtottak tüzet, azt dobálták rája, és akkor nagyot robbant, annak örültek. Aztán egyik alkalommal a bátyám ilyen nájlon harisnya szeriségben talált egy nagyobb mennyiségű ilyen lőszert, ami ilyen aknavetőkben, ilyenekben használtak, nagy, mindegy gomb akkora volt az a puskapornak nevezett valami, és abból az zacskószeriségből rálutyantotta a tűzre, és az meg visszaégett. Megégett a bátyám, legjobban ő, a gombásgabi is, meg a boldvégabi is, és Fővároson, a Veresdombon volt egy ilyen katonai ideiglenes kórház, ott ápolták őket, 2 hétig olyan égést szenvedtek, attól állítjantott puskaporszessértől. De aztán mondom tovább, a 57-ben voltam 11 éves, addig nem voltam különösebben távol sehol, csak itt a környéken, meg Tapolcán voltam egyszer egy hétig a kórházban, a fülem véget. Operálni akarták, de aztán végig mégse lett, valami fültűz gyulladás volt, nagyon fájt, és itt a fülem mögött fő volt dagadva a nyakamnál egy nagy rész. És hát ott, egy hétig ápoltak, és úgy kerítem ki. Azt utána, az télen volt, tél végén, utána júliusban nővérem elvitt Pestre, akkor ott voltam 6 hetet önállóan nővéremnél. Ő akkor gépkocsi vezető volt, hivatásos gépkocsi vezető, tárautóval dolgozott, egy papírgyárnak a dolgait hordta különböző helyekre, állomásokra, vagont raktak, mit tudom én. Néha elvitt magával, egy-egy alkalommal jártam vele volt Népstadionnak nevezett sporttelepen, aminek az aljában akkora helyek voltak, hogy a teherautóval tolodgatás mindenféle nélkül meg lehetett fordulni, körbe tudták járni, raktárnak használták azt a izét. A lelátó alatt voltak ilyen helyek. Aztán egy bácsi, akinél lakott akkor a nővérem, az abban az évben ment nyugdíjba, a legtöbb időt ővel töltöttem, mentünk minden nap vagy a lárpiacra, vagy óráshoz, vagy üzletbe vásárolni, de mindig gyalog jártunk. Ha olyasmi volt, akkor maradt egy kis pénzem, akkor vettem egy fagylaltot, 50 fillér volt az egy gombócos fagylalt akkor, 60-70 fillér volt egy lángos, az átszálló villamosság meg 70 fillér volt. És egy alkalommal, amikor elmentünk vele egy kirándulásképpen, a Gellért hegyre vitt föl, már úgy, hogy gyalog mentünk föl is, le is, vissza is, és ballagtunk hazafele, áll voltam fáradva, mondtam neki, Jani bácsi, üljünk már fel a villamosra. Ne menjünk gyalog, már még sokat kell menni, már mondta, hogy még messze vagyunk. Jó van, azt mondja, figyeld majd, ha jön a 15-ös villamos, majd akkor szóljál, aztán akkor arra felülünk, mert nekünk az jó. Aztán egyszer csak azt tűnt fő, hogy és még villamos sincs, se látok sehol se. Mondom, Jani bácsi, hát még villamos sincs, hát hogyan ülünk föl, mikor ülünk fel? Nem, azt mondja, már hamarosan otthon leszünk ám.
Aztán vallottunk, a fana tudja mennyi időt által, akkor még órám nem volt. Egyszer csak megláttam a villamost, Jani bácsi, ott van a villamos. Azt mondja, itt van a végállomás, hát a Váci út, Dráva utca sarkán volt, nem tudod nagyjából, hogy hol van, Dózsa György út, Budapest szálló, az is ott épült, de az már később, más izé. Váci út sarkán, a Dózsa György út sarkán, nem tudom, megvan-e még, azt sem már mostanában nem jártam. Ott volt a villamos megállás, ott mondtam neki, de onnan meg már haza még olyan messzá kellett menni, mint ide a mezőmál, majdnem a Monosz leállagazó, de arra nem közlekedett villamos. Aztán minden héten mentünk lottót vásárolni, akkor kezdett a lottó valamikor márciusban, én ugye június vége, augusztusban voltam, és a bácsi az minden héten vett 10 darab lottót, de mind a 10-et külön-külön másik helyen vette meg. Hát mondom, miért nem vesszük meg egy helyen? Azt mondja, már közben kirándulunk, nézegelődünk, meg azt mondja, nagyobb az esélyem arra, hogy a tárgynyereményen nyerek. De soha nem nyert aztán a tárgynyereményen. Egy-kettesen néha volt, akkor fizettek ilyen 14-15 forintot, hát 3 forint 30 fillér volt a kezdés a lottónak akkor. Most meg nem régen válték 360 forintra. Csak azt akartam kérdezni, hogy miért a villamos után akartok menni, hogy 70 fillért megspórolni, miért nem Toxinttal mentenek, sokkal Minden napra kitalált valamit, amit kellett tüzélni, és amit mentünk. A hétvégén meg vasárnap akkor a lővéremmel mentünk, akkor rá voltunk a Népbrigádban, Városligádban, nem a Népbrigádban, hanem az nem ott van. Elmentünk az állatkárba, a Vidámparkba, volt vagy hát most is megvan a Városligeti tó, gondolom. Ott csónakáztunk, később, mikor katona voltam, akkor a bátyámnak a lányát szoktam elvinni ugyanarra a helyre, ugye ott akkor korcsolyapálya volt. Jenő bácsinak jó gyerekkora volt. Igen. Hát jó, de másnak még itt az évvidéken is. Volt, aki fástalan is de igen, azért mondom, hogy Nem hallottam ám soha. hangos. Ja, hogy mondom, Jenő bácsinak milyen klassz gyerekkora volt, hogy ilyen sok helyre eljutott. Volt persze, aztán azután következett az igazi, amikor mondom a téletbe elmentünk lovatvezetni, meg már amikor kimúltam iskolából, már minden a séplőgép mellé tettek bennünket dolgozni, teleket hordtunk, reggel 5 órakor indult a dolog, aztán este, ameddig láttunk, addig dolgozni kellett. Reggel volt egy 4 óra idő, az ebéd egy fél óra, aztán 5 óra tájékán ettünk egy palatot uzsonát, az is szintén egy ilyen 4 óra. Aztán, ha nem volt baj a cséplőgéppel, akkor folyamatos munka volt. Nem volt megállás. Átszoktunk falra, alig tudtunk oda menni egy idő után. Aztán, mikor este egy abba hagytuk, akkor átfutottunk haza, megettük a vacsorát, aztán, ha jó idő volt, akkor visszamentünk, aztán a szalmakazalba aludtunk éjjel. Reggel ne kelljen korábban kálni, csak akkor káltunk, amikor elkezdett hupogni a cséplőgép, vagy hát a traktor. Jenő bácsi, itt az iskolában mit tanultak? Írni, olvasni, számolni? Ahol? Itt az iskolában, mikor itt járt iskolába.
Hát rendesen a 8 osztályban minden, ami akkor volt, számtan, mértan, irodalom, történelem, földrajz, egészségben is volt egy időben. Az oroszt azt kihagytad, Jáni, orosz is tanultál. Orosz. Orosz is volt. Ott meg németet is tanultunk. 56-ban egy fél évig német volt. Aztán ott volt egy nagy kavaredés már, akik egyest kaptak, azt 5-ösnek vették már, hogy az egyes volt akkor a jó. Aztán volt egy csomó sport, és általában 6 óra volt. Szombaton akkor csak 5, esetleg 4 volt olyan, hogy 4. Ilyen napközi ilyesmi nem volt. Esetleg olyan volt, hogy akkor az igazgatónő Domonecki név volt, úgy hívták, nem tudom, hogy valakinek. Vánkát, te tudod már, az még utána, amikor én kimúltam, akkor egy időre elkerült, egy Junák Medard neveletű igazgatók volt, amikor utána Domoneckinél még visszajött. Még a Junák után még valamennyi rövid időt még volt. Nem tudom, hogy mi volt az ok, de még volt, és utána került ide a Szentánaszi Vársony. Az folytatta utána már itt a... És melyik iskolába jártál, Jenő? Melyik iskolába jártál? Hol volt az iskola Kövespálon? Első osztályban ide jártunk a bolttal szemben, az első, harmadik osztály együtt volt, voltunk több mint 30-an, akkor. Aztán a második, negyedik osztály ott volt, ahol az óvoda, ott volt a Domoneckiné, ott lakott, ami most az egyház zér. Aztán a 5., 6., 7., 8. meg a Kaszás, a mostani volt iskolana, ott voltunk, de ott is úgy volt, hogy 2 osztály együtt volt akkor. Az egyik óra önálló, csendes izé volt, tanulni kellett. Annyiból jó volt, hogy azért ott meg tudtuk tanulni a lászkét, nagyon keveset kellett otthon, utána tanulni kellett bírni már ott az alatt az idő alatt, amíg a másikak izéltak, tanultak, vagy felálltak, meg mit tudom én, addig mi megtanultuk a izét, meg odafigyeltünk, ha volt idő, hogy miről beszélnek, előre tanultunk a következő évre. Ha még nem tanultatok, akkor még bazartok benneteket. Úgy van. Aztán a Palocsi, meg a Boroskorcsi, az ablakon ugrott ki. A nagy szokásos bazárás az a Domoneckinél volt. A többiek azok nem annyira foglalkoztak. A bodozás, nem emlékszel a Bécsákért nem szenvedettek így bodozás? Az annyi létezett. Jenő bácsi, mivel büntette az iskolába, ha valaki rosszat csinált? Mivel a Junák Medardnak volt ilyen hosszú magyaróbotja, azzal. Aki úgy volt, az kapott. Körmös nem volt? Körmös is volt. Na, arról mert ne felejtsd, majd mindjárt mondok egy érdekeset. A Junák Medardnak nálam idősebb fia volt. A Junáknak nem volt felesége akkor, amikor itt volt. De volt neki azért Dobosi név. Az utána volt már később. Utána, amikor ide került, akkor nem volt. A Csaba fiával volt, úgy hívták a fiát, hogy Csaba. A Lampert Elvira, nem tudom, Lánkát te ismerted, vagy ismered, én nem tudom, én már nagyon régen láttam a Pista bácsi féle gépnek Pista bácsinak a leányairól szólnak, aki ilyen a varrógép. A Lampert Elvira meg a barátnői rászették a Csabát, az igazgatónak a fiát,
hogy vegyék ki a naplóból a lapot, már rossz jegyet írtak már. És több lapot kivettek, hát ugye mikor óra volt, rájöttek, hogy hát hiányzik. És akkor az igazgató, a Junakmedár, a bottal ugyára várta a fiát, a kék-zöld volt, a lábaszára, a háta, a feleka, de most hát ugye hány ütést nem kapott akkor a csapat. Aztán volt egy másik, a Szabó tanár, a Sándor bácsi, akinek a fia volt itt a hivatalban is, annak meg a Méterrud volt a barátja, abban szokott odaütni, de nem nagyokat, de mégis így figyelmeztetésképpen. Visszatérve a vonalzóra, a vonalzóval meg egy Szabós József nevezetű tanító verekedett, és mindig körmöst adott. A Géza lakott szemben a Boros Károlyék, a Karcsú, az egyel följebb járt, mint én. 8-os volt, amikor én ugye 7-es, mindig beszélt, meg mit tudom én, valami rosszat tett, és az a József az mindig adta neki a körmöst. Aztán egyik alkalommal, amikor kihívta, mondta, hogy tartsd a körmödet, kinyújtotta a Karcsi, megemelte a kezét, amikor ütni akart, az árántotta. És olyan helyzetben volt, hogy a tanító bácsinak a keze belevágta az asztal sarkába. Aztán utána visszahozatta vele, már az meg árepült a vonalzó. Visszavitette vele a vonalzót, aztán valahogyan akkor átalálta rendesen a tanító a kezét, utána még akarták ki adni, akkor megint árántotta, árepült a vonalzó, küldte, hogy hozd vissza, ment érte a Karcsi, aztán amikor megtalálta, a térdén kettét aztán oda dugta neki az asztalra, aztán ment ki, ott hagyta azért. Egy hétig nem jött iskolába. Szabó Jóska Tomolyra került. Mi? Jó, Mesélte Tomolyra került. István, Lesence István volt, én úgy tudom. Tomolyon, már mondom, velem szokott. Tomolyon? Elég sok. Akkor Istvánról lakott valószínű. Hát lehet, hogy a lakáson másik volt, de Tomolyon volt tanító. Már meghalt pár éve. Igen. Hallottam. Szokott velem utazgatni még, amikor arra jártam, elég sokat. Különben nagyon jó tanító volt, már mindent értelmesen elmondott, mindenhol. Valaki valamit nem tudott, az többször rávettem, hogy kérdezte, hogy mondja róla, addig, amíg nem tanulta meg, nem nagyon hagyott neki békét. Nem úgy, mint sok másik tanító, hogy leadta az órát, aztán már vége volt. Nem foglalkozott vele, hogy hát most megtanulták, vagy nem tanulták meg a leszkét. Vagy hát, amit kellett. Jenő bácsi, a fényképezőgépről, Hát, hogy hívta elő a filmeket például? 3 darabot hoztam, már nem találtam a többit, nem nagyon keresgéleltem sem, már nem akartam fölmenni a padlásra. Majd, hogyha még valami lesz, akkor előteremtem. Visszatérve hát erre a dologra, a Gézával is csináltunk ilyen filmeket, hívtunk el, ha emlékszem még rája valamennyire. Én emlékszem, olyanokat szoktunk csinálni, Izabolusi lányoknak, akkori a lányok voltak, azt ilyen mesztek képek voltak, aztán a fej szépen kiváltunk, rájöttek a képet, majdnem bíróság idejében. Azokat keresem meg, azokat. Csináltunk olyat is, már neked említettem a múltkor, hogy nappal hivattuk elő. De ha sokáig volt fényen, akkor az átűnt csak a lap maradt meg. De különben, ami a normális képeket
csináltuk, az előhívó, meg fixilnek hívták, azt a kétszert kellett használni, és amikor megfelelő volt, akkor úgy mondtuk, hogy le lett fixálva, és utána le kellett mosni, azt úgy kell kiszárítani. És egy jó nap alatt megszáradt. Már ezek a két vegyszer az eléggé átáztattak. Aztán hát a 60-as évek után abban maradt a fényképezés, meg a képek készítése, más elfoglaltságok voltak, és a 60-as évek végén akkor alakult egy ilyen fotóklub, a Szokoli Lajos unokabátyám az vitte, vezette. Egy darabig én is mentem, amíg olyasmi dolgom nem akadt, de aztán egy idő után lemorzsolódtam. Pedig akkor már volt ilyen nagyítógép, minden, a Gelencsé tanítónéni akkor tanácstitkár volt, nem tanított, mert a tanítóképzőt utána végezte valamikor 70 környékén, 70 után. Addig itt volt titkár, tanácstitkár. Azok szerezték rá a pénzt, aztán így különböző dolgokat be tudtak tőle vásárolni. Hát amik kellettek ahhoz az izéhoz. Aztán pár év alatt, vagyis hát amikor ő is elment innen a hivataltól tanítóképzőbe, akkor nagyjából meg is szűnt a kultúrház, akkor már meg volt épülve. A színpad mellett volt egy kisebb szoba, abban volt a fényképező felszerelés. Direkt akkor arról az egy célra volt használva. Mert a kultúrházról még most, hogy szóba került annyit, hogy az 63-ban volt az átépítés. Akkor került abban a nagy méretben, ami most van, hátul, a kelet felül, az a színpad rész, meg az öltözők, azok nem volt semmi. Ott egy ilyen kárt volt, egy pár mandulapával, az volt. Nyugat felül az országútra, ami most is megvan az épületnek a főrészén, ilyen vöröskő alappal, az egy nyitott fétetős rész volt, még a fal se volt. És a nagy terem, meg volt egy kis terem, tehát egy hosszú épület, ami hát akkor volt, az el volt választva egy nagyobb, meg egy kisebb részre, ami nyitható volt, hogyha olyan rendezvény volt, bál vagy valami, akkor teljesen ki lehetett, teljes szélességben ki lehetett nyitani az ajtót, úgyhogy egyben lehetett venni. Ahol most a bejárat van nyugat felül, a könyvtár volt, nem tudom most minek használják, meg ahol most a szavazások szoknak menni, de előtérve. Menjünk meg a Boroskocsit elő? A bejárat, ahol van, ott volt a lépcső, a belső felén a följáró, előtte üres tér volt, udvar, és most a mostani nagyobbik rész, ahol bemegyünk balra, ott van egy kút, arra épültek rá egy kút, nem tudom, hogy valószínű, hogy betemették teljesen, de egy olyan 12-14 méter mély kút. Ugyanúgy, mint a bótnál, most itt a Kopos bótnál, ott is a bejárat mellett volt, vagyis hát akkor nem most volt a bejárat, hanem az épület végénél volt a kút, mert a bejárat az országút felé volt. Azt valamikor 90 környékén építették át. Tehát többször máshol volt a dolog.
még olyat szeretnék elmondani, hogy nem tudom, itt a jelenlévők közül nem tudom képzelni, hogy mennyit hallottam, más nem nagyon. Köveskálon valamikor volt 7 bót. 7 bót. Itt is volt a Szabó Tibivel szemben, a Csengányi Laci lakott itt az egyik többek között. Itt volt. Meg volt a mostani Kopos bót, akkor 2, Sándor Istvánék épületében a Gyerek Sándor volt bele. Gyerek Sándor István. igen, azoknak is volt a Bőcikarcsiék, ahol laknak. Ott is volt egy bót. Ott is volt egy bót, akkor a mi házunknak az utcafáli részében. Ott is volt egy bót, a Pupos Mariska féle házban, ott is egy bót. Ennyi volt, és nagy dolgok nem voltak, már akkor kenyér, ilyesmi zöldség nem a boltban volt, hanem a kárba tármálta mindenki. Cukor, ilyesmit, sót, ilyesmiket vettek, meg ilyen apró ruhadarabokat, amik hát olyan voltra nagyobbak, azért el kellett menni, vagy volt Szabó, akivel megcsináltatta. Még pétrólomot árultak a bolton. Pétrólomot. Petróleum, igen, ilyen dolgokat, igen. És akkor a még régebbi témával kapcsolatban, azt apám tudom, volt 3 húsbót a faluban. Egyik, ahol a Bóla János lakott, a másik, ahol a Grószék, és a Grószék üzemeltették, a harmadik meg itt volt a konyha, ami volt, az húsbót volt, italbót volt, és az udvarban meg ilyen lábon álló épület volt, a vendég fuvarosok, akik arra fuvaroztak, ilyen helyeken szálltak meg. Köveskálon volt itt egy, a másik a volt kocsmaudvarban volt egy ugyanilyen, azt mi bontottuk el Ott is volt húsbót is a kocsmaudvarban. Vágóid is volt ott. Igen. Aztán a Káli Árthelyen régen mi volt? Itt a Káli... Ez a szomszédban Káli Ott csekőházban, itt. Lakóház volt az. Az arany. Itt a szomszédban a Belicai ház, hogy arra emlékszik a jelölt. Azt úgy is várjuk, hogy Csakőház, nem a régi tulajdonos nem Csakő volt. A Csakőjék csak örökölték, hogy nem tudom milyen formában szerezték meg, mert az Szabó nevezetű volt. Hát a lányát vette el a fekete Csakői. A lányát vette el a fekete Csakői. Azt nem tudtam, de úgy tudtam, hogy az épület az Szabó. Ja, de Szabó Sándor kívül most csináltak meg új síremléket az alsóban. Géza, de régen valaki azt mondta nekem, hogy ez ilyen kis... Tiszti kaszinó volt. Tiszti kaszinó! katonai. Valami ilyen is hallottam, én is, hogy volt. 1800-as években aztán a mi korosztályunk, az már a csekőházként, meg a családi házban És akkor és előtte még a háborús években is ugyanezek a Szabó család, meg a rendben aztán a csekőropóság, fekete csekő, piros csekő, milyen csekő, Csuti csekő. Hát a Csakő család ugye jobban volt, fekete Csakőnek hívták, itt a kultúra szemben a piros Csakő volt, velünk szemben a Csuti Csakő. De miért nevezték Csutyi Csakőnek? Mi volt? Tudod, miért nevezték Csutyi Csakőnek? Mert a feleségem Csutyi lány volt. Csuti rózsa. Én azt tudom. Hát azért Tudom, de úgy hívták.
Ha már azt mondod, hogy csuti lány volt, akkor mondom, hogy papkászínű került ide. Hát a Puspátassal, akik a milyen szomszédok volt, és az édesanyja az meg Zánkán volt. Zánkán, a Csákőnéminek az ura meghalt, és nem akartam hirtelen mondani, Borosoknál dolgozott a Bácsi Jenő. Milyen? Bácsi Jenő. Bácsi, igen. Az nem állt a Csákőnénit abba az időben. Jenő bácsi, 56-os forradalom. Faluba valami volt-e? Tudnak belőle izét, de nem annyira vagyok neki a izéje. A barátját azért egy-két dolgot elmondok, ugye, hogy említettem, hogy 57-ben utána voltam Pesten, a nyár végén, és a bácsi mutatott nekem helyeket, különböző helyeket, dolgokat, mesélt, többek között elmesélte, hogy ahol hát voltam, ahol laktam akkor, a Huba utca 13. kerületen, nem tudom, még létezik-e neve, a Kereszt utca volt a Tüzér utca, ott katonaság volt, és ott a Róbert Károly körút fele, ott a Csángó utca az egy ilyen ideglenes laktanya volt, ott voltak az oroszok, az amikor novemberben vagy november 4-e körül jöttek be, akkor oda jártak, nem tudom, tankolni, javítani azon, és a Tüzér utcába idősebb emberek a gyerekeket főbiztották, megtanították, hogy mit, hogyan csináljanak, és több harckocsit fölrobbantottak. Benzines palackot nekivágták a forró motornak, aztán hát fölrobbant, és amikor már a harmadik, negyediknél jártak, akkor a távolabbiak megálltak, kiugráltak a harckocsiból, és képpisztollyal futottak a gyerekek után, azok meg egy ház udvarába menekültek be, ahonnan nem tudtak már sehova sem elmenekülni, és mind az 5 gyereket agyonlőtték. Meg olyanokat mesélt, mutatott helyeket, hogy a katona szolgálatot teljesített, ő nem tehetett, nem tudom, más már, hogyha nem a parancsot teljesíti, akkor ő neki van vége, ő felállt ezekért a dolgokért. De voltak olyanok, akiket rábeszéltek, odaadta a géppisztolyt, minden, és utána meg megölték, kitönték a száját pénzzel, ilyen 100 forintosokkal, mert akkor nem számított, és felakasztották lábánál fogva a fára. Ilyen dolgok is voltak. És több helyen megmutatta a Váci, hogy itt ez történt, ott az történt, az épületek sok helyen a vakolat le volt menve a lövöldözésnek a izéja véget. És amikor ott voltam 57-ben, akkor a Csángó utcára visszatérve, akkor szállították az oroszok haza a harckocsikat, amik még akkor itt voltak. Hát július vége, augusztus volt. Volt, amit nem tudtak lábon vinni, úgy bontották. A Dunaparton volt, úgy hívták az állomás, hogy vízafogó, nem tudom, hallott róla. Ez ott van a Zárpárt hídhoz közel. Már a nővéremmel jártunk oda a vasútállomásra, ott raktak már különböző vagonokat,
és oda hordták a izékat, ezeket a harcosokat, vitték vissza, úgy haza. De azok már komolyabbak voltak, mint a izék, amit a Karcsi hozott lánctalpat, ilyen széles lánctalpakkal voltak. Ilyen bazarkőből volt kockakő csinálva, abban volt lerakva a Róbert Károly körút, amikor vontatták rajta a harckocsit, szikrázott, ahogy a kővár dörzselőzködött, ilyen hosszú, 40-50 centis szikra csapódott ki a lánctalpalól. Már volt, amelyik még csúszott is, és azt azért hozta elő, hogy kiszikrázott. Jenő bácsi. Hát még akkor, jó, mondja. még azt még elmondom, hogy a bátyámról volt szó, hogy a tiszti iskolám volt, ilyen középületeket védtek, postát, bankot, ilyeneket, és egyik alkalommal az átévelt golyó a könyökibe került, másik alkalommal meg a bokájába. És akkor megfogadta, hogy befejezni a katonai életet, de aztán pár év múlva mégis folytatta, más izében, más helyen, más szinten. A véletlen volt, hogy ott találta. A véletlen már találta volna olyan helyen is, ahol ott maradt volna. Jenő bácsi, itt a faluban, mikor fiatal volt, hogy szórakoztak? Voltak-e bálok, vagy milyen zenét hallgattak? Rendszeresen voltak bálok, születi báltól a farsangi bálig, a szilveszteri bálig. Volt bőségesen ilyen, meg bucsúi bál például, meg minden héten volt mozi. Volt egy délutáni, meg egy esti előadás, a délutáni a gyerekeknek, az esti meg a felnőtteknek. A Borbély Géza bácsi volt sokáig a mozigépész, nem tudom, az orvosi rendelővel szemben, ahol van az épület, ott volt a házuk. Ő vitte a mozit sokáig, aztán amikor ő elment nyugdíjba, utána többen voltak, akik még egy darabig vitték, de aztán egy idő után, nem tudom pontosan, hogy mikor, de azt hiszem a 80-as években szűnt meg teljesen. A Szabófártól volt sokáig mozis. Szabófártól volt sokáig mozis. Az meg még a Géza bácsi előtt volt. Igen. De ők elmentek, itt hagyták a Köveskát, úgyhogy izélták, bunyolták, hogy pajesz. Azok meg itt az óvodához, ahogy megyünk be, a Pálfi Laci után, ami van épület, abban laktak, abban a házuk. Aztán a mozi egy ilyen 2 forint volt, a gyerekeknek 1 forint volt, akkor. Hát a 60-as évek, hát közepéig van. Aztán utána egy kicsit emelkedett, de nem olyan nagy mértékben. Márkus Kari is volt mozigépész, ugye? Márkus Kari. Az is volt egy rövid ideig. A Jenő bácsi előtt ő volt. A Feszi Jenő bácsi előtt ő. Igen. Kultúrban aztán volt Kövesvárnak futballcsapatok, különböző sikereket értek el, nyertek ilyen járási Avánka kupát is, többek között Topolcának, akkori híres Tiaccal döntetett játszott is, ők kapták meg a díjat, az első helyet akkor. Hát a Vinettának a veszte az, hogy ugye azt tudtak, hogy már fölemelt a kapusolába, tudjon bemenni a sorba. Ha följebb került, akkor még mindjárt kikaptak. Följebb osztály. Jenő bácsi, a moziba milyen filmeket néztek? Mit vetítettek? Arra nagyon nem emlékszek, de egy címet mondok, de eddig az volt a címe, hogy Tűz a Dunán.
Jó, érdekes film volt. Már csak így halványan rémlik, de akkor nagyon jónak találtuk. Általában olyan jók szoktak lenni. Terecsik Marinak a filmet is mutogatták, játszották itt elég sokat akkoriban. Olyan csodálatos színésznő volt. Ilyen bármelyes, nagyon szép volt a Terecsik Marinak. Aztán volt télen ilyen pingpong bajnokság is a fiataloknak. Általában a Szabó tanár, Szabó Sándor az szervezte ezeket a sport dolgokat. Le volt foglalva azon azért, majdnem minden vasárnapra volt a fiatalságnak valami elfoglaltság. Mert akkor sok fiatal volt. De úgy szoktunk tévét nézni, tudod-e? Tévét úgy szoktunk nézni először. Legalábbis Sokolyi Lajosnál. Legalábbis Itt a Partházban. jó, de én magamról beszélek. Akkor még a Partházban meg senkinél sem volt tévé, ő neki volt legelőször. A Partházban volt legelőször, akkor a Erre is azt mondom, hogy ilyen. A Szűcs bácsi volt a gondok, a Mandit néninek az édesapja. Itt a Partházban. Ez már a későbbi téma volt, tehát 57-58-ról beszélnek, amikor a Lajosnál volt. Volt róla egy vicc a tévéről. Kérdezték, dicsakedett vele az ember, hogy ő neki van tévéje, azt kérdezték tőle, hogy milyen. Azt mondja, hogy kékes. Azt mondja, nekem most te az ennyi olyan barnás. Aztán meg ezek a miről voltak híresek ott a Kultúrházban? Annyi volt a bóha az ember, majdnem nem tudtak kakarózni egész ő, mert annyian üzsogtak a bóhákat ember. Hát, mert akkor nem volt akkora lehetőség, ugye fürdőszobák, ilyesmi nem voltak. Volt olyan, hogy kút se volt a közelben, 150-200-300 méterig kellett hordani a vizet, nem volt mindegy. A főzéshez, a mosáshoz, minden, az állatoknak nem egyszerű volt. A Lampert Zoliék, ahol laktak, oda jártak legalább 20 vizér, legalább a környékben. Egy napszámot kellett fizetni a vízdíjat. Annyit minden évben kellett tüzélni, vagy nem is tudom már pontosan, hogy évben vagy hónapra volt kiszabva, de azt hiszem, hogy évre volt kiszabva az egy napszám. A többiek itt a környékiek, azok meg a Gumis, most nem ugrik már, az Attila, ott kint volt, oda jártak vizén. A Szabolyanség, ahol laknak, ott volt egy kút, de nem mindig, megvan a kút most is, de víz nem nagyon, nem mindig volt normális a víz, még akkor sem, mikor az iskola volt. Már valahogyan nem tartotta meg az a kutya vizet. Azoknak is ide le kellett járni, az állatokat itt nyitották, ide hajtották a Gumisbárninak, nem az Attilához. Na nem az Attilához, mert az kívül van. A másik rész az meg a falukut, mi is oda jártunk, már nem itt laktunk, ahol most, hanem a régi tűzoltó szertárnál kellett nyugatra elmenni, és nem tudom, a Hadler Kati, mi volt kártyunkra épít, akkor azt én adtam el azt a kártyát, úgy tudtak odaépülni. A ház az meg fönt volt Hadlerék mellett, amiben laktunk. Az a környék az mind a falukútra járt. Volt egy Sevestén Gyula nevű, az meg a
Borbély Gézáékat mondtam, azon belül volt egy ilyen kisebb házat, tudod, amit átépültek, Karcsi. Ott volt istálló, a szilajoknak ilyen nagy, ekkora szarvuk volt, és az ajtó még keskeny volt. A szilajokat megtartották, úgy mentek be, és félrefordították a pályákat, és úgy mentek, ahol mentünk ma vissza, álltak rendesen, még úgy jöttek ki is. Megtanították, megszokták. Ezekre a szilajokról csak annyit, hogy vasárnap délutánonként Pikula mindig rászokott meg egy kruglizni árára, meg összevásztunk rajta, arra osztottuk, melyik szőrösete marhalkat, hát kapott érte egy 2 forintot a Pikulahatunk. Fiatal gyerekek volt 13-14 évesek, aztán adott egy 2 forintot, aztán melyik szőrösete szilajokat. Visszatérve rá az állattémára, abban az időben, szintén az 50-es évekről beszélnek, a faluban kevés olyan ház volt, ahol legalább 1 vagy 2 tehér, borjú vagy valami ne lett volna. Meg voltak olyan házak, ahol még kecskét tartottak, a gyerekek azon éltek abban az időben. Nekünk is volt, amikor ott lent laktunk, meg még itt is volt 69-ig tehér. Vittem én gyerekként, vittem a csarnokba a tejet, 5-6 liter tejet el szoktunk adni a tájcsarnokba, a maradékos 3-4-5 litert mikor hogy, azt meg elvitték a háztól. Abból volt meg a kis költőpénz, nem kellett rá a keresetet ráizélni. Már az a ház, ahol én most lakok, az a 3. házunk volt. Ott a hadlerék mellett volt a 2., ott születtem én, meg itt a Göncölék, nem tudom, azt ki tudja, a Göncölékféle házzal szemben, ott volt egy 3 házrész volt egyben, te tudod, az Aranyi Lajosék laktak ott, miutánunk a Szokoliék, fölöttünk meg a Hegyi Józsákék, Hegyi Jóska bácsik. Hegyi Jóska, de a Barbi Gyulaiké felé voltam meg Hegyi Jóskáé. Az a másik, az már a fiúké volt. A Rózsi nénivel volt, a Borbély Rózsi néni, ugye volt a felesége, az annak a szüleié volt. A másik, az öregek azok meg ebben a háznak a felső felében, és akkor beljebb, ahol a Vili épült, ott valamivel vissza volt, meg Gyimótiék laktak, azok valahova Harándra kerültek el innen. Meg valami Bakonyi is, az a Bakonnynál, meg a Vincenkának került félről. A Bakonyi Rózsinél, igen, az meg annak a háznak a végében volt, ami a Móniék laktak itt a Viliék mellett. Már ott is 2 volt. Aludtam, olyan pici házak voltak, akkor voltak, mint egy csukónak minden az a házak. Egy szoba, meg egy konyha, meg egy 2-3 négyzetméteres spájz, ekkora volt. Ekkora. Olyan ajtók voltak, hogy úgy kellett lehajulni a kicsit magasabb embereknek, nem tudott különben bevenni, mert csak ilyen 130-140 centis ajtók voltak. De ott meg dupla ajtó volt, meg a főség jött ki a füst. De a Hegyi bácsinak volt a füstös ház, igen. Az volt a legutolsó a faluban. Jenő bácsi, amikor itt volt a faluban, még fiatalon, orvos volt-e, ki volt, vagy hova kellett elmenniük orvoshoz, ha betegek voltak? Nem teljesen nem értem. Orvos, hogy ki volt, igen, meg ha betegek voltak, hova mentek? Orvos volt régen is, a háború előtt is volt. Az egyik az itt volt az Annus néni, ahol lakott. Egy lakott itt vagy dolgozott itt a Körfiányiékkel szemben abba a házba, és az a mostani, az valamikor 41-ben épült.
és egy Vonyó nevű nevezetű orvos volt, elég sokáig az első orvos, és amikor ő elkerült innen 57-ben, vagyis meghalt-e, vagy nyugdíjazták-e, nem tudom, de mikor az elkerült, akkor került ide a Szabó doktor, és az 10 évet volt itt, 67-ig utána került ide a Feri bácsi, Sasvári. Sasvári doktor úr. Igen. Aztán utána szülőváltás volt, nem olyan sokáig voltak, és most hát, aki van a doktornő, az most már jó 10 éve itt van, nem több, de inkább több, 10 év több. Utána volt a Tomposnak a fia is itt orvos ebben a Ki? Tomposnak a fia. Az is volt rövid ideig, csak nem tudom melyik a kisebbike vagy a nagyobbik, a két ugyanról. A kisebbik volt itt. Kisebbik, ugye? Igen. Hát az is abban az időszakban volt, amikor a sosvárjaik elmentek. Azután. Vagy a mostani legalább az 5. azok után. A sosvári doktor is sokat volt, meg hát a Szabó is. 10 évet volt a Szabó itt. Az is már meghalt jó pár évet. Szabó Dezső. Jenő bácsi, a tűzoltóságban mondjon, hogy volt tetszett mondani, hogy régen hogy adták a szolgálatot annak idején, amikor régi tűzoltószerták működött. Hát a szolgálatot tűzoltóságnál végsősorban nyáron volt, nyári időszak, tavasztól, nem nyár, tavasztól őszig. Egy személynek ott kellett lenni a tűzoltószertárnál, egy meg fent volt a református templom toronyba. Ez 24 órán volt. Nem 24 órás volt, az egy ilyen napkártétű, napnyugtáig általában. Ezt hogy osztották be, hogy az egész falu részt vett benne, vagy? Így van. Minden háztól meg volt határozva, hogy egy hónapban egy napot valakinek ott kellett lenni. Tehát minden nap más volt. Esetleg volt olyan, hogy valaki helyett szolgált, de nem annyira rendszeres volt. Vagy olyan volt, hogy valakit megfizettek azért, hogy legyen helyette valamilyen obvéget. Különösen olyan tűzre nem emlékszek, amit ott fedett volna fő valaki, nem történt olyan tűz, de volt 2 nagy tűzeset, amire is zöldök, emlékszek. Az egyik ugye az nem régen volt itt az Árdai Janinak a háza leégett, nem tudom hány éve most már. A másik az meg a Melegdiniék, ahol a Kovács Andrásné lakott. Ott volt a nádas ház, ott volt nagy tűz, 69 nyáron állítólag a villám csapott alá is. Nem tudták sehogy se izélni. Meg a Fércsárnak a háza is leégett, a Fércsár is eléggé megégett lenne a Szűk utcában. Ki mondta? Réga Béláé, Fércsár, Szűk utcában. Az nem égett le. Hát de a Fércsár is megégett, hiszen csupa. Az Ádám meggyújtotta a szómazsákot, aztán a Józsi az meg megégett, már az aludt, későn ébredt meg, és a Béla, az édesapjuk, az meg valahol a hegyben volt, de valaki szólt neki, hogy ott tűz van, az meg nagyon tepelétek van, és az rohant haza, az vitte ki a Józsit a tűzből. Le nem égett, csak kigyulladt valamennyi bánt kiégett. Nem égett. Nekem az Elvira féle ház is leégett. Az később az már volt 90-es Még dolgoztak. Az Elvira féle ház is leégett. Annak később, igen. Már oda meg összehordták a
a kartondobozokat, a papírokat, aztán nem hagyjuk akár gyűjtök kajhába, hanem valaki meggyűjtötte már. Ugye jócskán italoztak, aztán nem annyira kizárt. Dezső bátya még na is leégett az a listáló részlet. Igen. Na, az már jó későn volt. Akkor nem tudom még a... Nem, ahogy ne így volna, hiszen még akkor voltak marhák. Csillő bácsi, a malmokról tud még beszélni, a 4 malomról, hogy meddig működtek, mennyi víz volt a patakban. Hát a melyik malom meddig működött? A Bányészék Béla volt az utolsó, és 57, valamikor 58, valamikor akkor szüntették meg. A Bányészék Béla malomnak a malomkereke örvényesen van. Oda ajándékoztak még, amikor a Bányész néni írt, mert ott még van egy ilyen múzeum. A malom sokáig működött, de most már 8-10 éve múzeum, vagy talán már több. Az volt az utolsó, de előtte még a Denkó malom is ment, ez a református temetőnek a külső csücskéjével szemben. Az volt a Denkó malom. Aztán volt itt a Martonsonyiék, ahol laktak, vagy hát a felesége még az Olva él, az meg a Rádóci malom. Az is leégett valamikor, nem tudom pontosan, hogy mikor. Aztán akkor meg is szűnt, mint malom, mert a régi malmokban a belső építés az általában mind deszkából volt. Rönkökből, gerendák, meg deszka, és hát valamilyen oknál fogva leégett, az akkor szűnt meg. Mondtam akkor a Rádóciék, meg volt a Csókter-malom, ugye, ami mellett 100 főzde is volt, az a Csókter család üzemeltette, de én arra úgy nem emlékszek, hogy pontosan mikor állt le, de szerintem még az 50-es évek elején még az is dolgozott. De mondtad, hogy a berendezés sokáig benne volt. Igen. Aztán még egy malom volt a Henyében, az még a Takács malom, ezen a kis vacak folyón 5 malom volt. Aztán, amikor ezek megszűntek, akkor Topolcára, meg Gyulakásziben, meg Kapolcson van. Azt hiszem, még most is megvan ott is a malom. Oda kellett elvinni a vadmát. Már addig, amíg a boltban nem árultak kenyeret, addig mindenki beszerezte magának a gazdát, vagy tármát, vagy vette, vagy aratot érte, és akkor vitték megőletni, és úgy volt meg a lisztkészletük az évre. Nem egy alkalommal őlettek, hanem beosztották bizonyos időkre. Mert sokszor megtámadta a moly a lisztet, meg a gabrát. Elvéget, amennyire tudták, elzárták ilyen hordókba, ilyen fa ládákba tartották a gabnát, ami belül be volt ragasztva különböző anyagokkal, meg le volt festve, hogy a moly ne tudjon bekerülni. És inkább a zsizsik. Az is. Jenő bácsi, háború. Valamit a háborúról tud-e valamit mesélni, hogy itt a faluban? Hát, ami a családot érintette, apám nem a háborúban volt, hanem Kenyeriben volt munkaszolgálaton. Úgy hívták azt a területet, hogy Kenyeri, ez Cárdömölk, meg Sárvár között van ez a terület. Egy ilyen ideglenes repülőtér volt ott, annak a
karbantartásával foglalkoztak. A pucok tudásoktól kezdve őszen vagy téli havazásoknál, hóletakarítás, ha valahova félre lecsúszottál neki a régi katonai gépek ilyen kicsik voltak, egy-két személy volt, amit már csak egy személy tudott elhelyezkedni, meg vitte magával a 200-300 kiló bombát, annyi volt a dolog. Lecsúszott a hájáról, akkor azt az emberek emelgették vissza ezek a munkaszolgálatosok. Aztán egy dolog benne, hogy éppen most meséltem valakinek egy pár napja, hogy az élelem-ellátás nagyon minimális volt, anyám is vagy 3-4 alkalommal vittek ennivalót. Egy hét volt az út, mire oda meg visszaértek. Meg akkor sajátjukat is vitték, amit útközben ők fogyasztottak. Bújdosba kellett nekik menni, mert volt olyan, akik el is szedték útközben, nem értek vele oda, mert elvették tőlük. Anyám is vitt egy egész sonkát, féltették, hogy odaérjen. Bujkába meg legtöbbet éjjel mentek, nappal nem mártak. Nem tudom, valaki kapolcsi személy volt a segítség eleinte, aki megmutatta az utat, meg hát ő is érdekelt volt akkor. Aztán 45. március vége előtt valamivel, akkor, amikor az oroszok már közel értek, akkor szűnt meg az a tábor. Elengedték az embereket, ezeket a munkaszolgálatokat. Mesélte apám, hogy nem mentek el talán egy 1,5 kilométert, fölgyújtották a barakkokat, ahol az emberek előtte éltek. Elvinni már nem tudták, ezek a németeké voltak ezek a fányéből épült baraképületek, de állítólag, ahogy apám mesélte, nagyon jól el volt készítve, mert télen nem fáztak benne. Valami 9 vagy 10 hónapig volt ott apám akkor abban a 44-45 évben. Aztán még olyat mesélek róla, hogy a Mári, ahol lakik, ott volt az oroszoknak ilyen irodaszerűségük, amit itt hát fenntartottak. Akkor apám itthon volt, és azt akarom kihozni belőle, hogy egy orosz bement hozzájuk, ma apám ahol, vagy hát mi ahol lakik, én meg akkor nem voltam, és nőt kerestek az oroszok, és a szomszéd asszony az elszaladt a Máriékféle házhoz, szólt ott az ottaniaknak, aztán valami tiszt ment puskával, és amikor meghallotta, hogy magyaráz valamit az orosz, akkor az udvaron, a kis udvaron keresztül siferék a Gézáig, ahol laktak, ott a 2-3 méteres magas bástyán keresztül leugrott, aztán az országút fele elmenekült. De különben, ahogyan akkor mondták, agyon is lőtte volna a tiszt, hogyha ott éri. Jenő bácsi, és ugye mondta, hogy Köveskállon született, és akkor a szülei, a nagyszülei, azok köveskáliak voltak, vagy hogy nem, úgy került. Szentbékálok, jó. Az édesanyám Szentbékáli, az édesapám még Sáskáról kerültek ide. Sáska az akkor ott a még meglévő Kranavetoknak a helye volt. Még most is él Sáskán, Kranavet nevű, meg Tapolcán még vannak. Unokatestvér is még él Tapolcán. Jenő, arra kint Szentbékállon,
a Szentlékálán a Velétén, Igen. ott volt egy tégla égető, ott körül laktatok? Vagy arra laktak a szülők? Nem értettem. A tégla égető mellett laktatok? Nem. Nem? Nem. Ott benne a... Valinta, egész a fönt az erdő szél, egész a... hogy hívták? Nem a... Hogy hívták a... Valahol ott lakott a Borbély. Gámbó Lajos bácsi. Gámbó Lajos bácsi. Gámbó. Gámbó. Na, megvan. De hol Én tudom, már ismertem személyesen. Észredett. azok voltak a szomszédok, a Gámbói, aztán laktak a Varga a Szalaikja, te is tudod, hogy igen. vegyünk ki fel a Veléte fel, abból volt az Ási, a Szalai, aztán többen laktak a Szentmikáléknek a keleti felébe, többek, Varga Miskályék, igen. azok is ott laktak. Annak a divadékai, szárnyaltak mindenfára egy idő után. Szóval úgy laktatok. És a Mukos néni, a Gizi néni, az volt a testvéred, vagy Ki? a Mukos Gizi Na néni. hát anyámig 10 voltak testvérek. Anyám volt a második, a nővérrel az apátin lakott, Igen. aztán volt a Kálmán bátyám, az apámmal egyidős volt, 1907-ben született, a Jóska bácsi, azt ismertek, aztán a Magdus néni, aki Veresberénybe került, a Cseri néni Kaposvárra, meg hát két testvér, az meg a háborúba veszett, úgyhogy... Arról olvastam. Igen. Meg hát a Mós Livinek az unokája. Mos néni. És Gizi. Gizi néni. Gizi néni volt a A Gizi néni volt a legfiatalabb. A házak, laktak nem volt az egész annyi nagyon benne a teremnél. Hát mondjuk, akik az elején születtek, azok már nem is voltak akkor otthon, mikor ma a későbbiekben a kisebbek születtek, úgyhogy így el kellett, hogy férjenek. Gyerő bácsi, a bor, a szőlészkedés, azt mikor kezdte el? Hát, tulajdonképpen nekünk 58 óta, 57 óta volt szőlőnk, akkor én még gyerekként nem sokat voltam már, annyit igen, hogy a szőlőveszőt meccsés után én hordogattam ki, meg talicskán hazatologattam, két kébét esetleg egyszerre. A bortot készítettük a volt T.S. vendégpincénél, ami most a református egyházé, a pápaiaké, nem itt ezeké, hanem a pápaiaké. És otthon tároltuk, nem olyan sok volt abban az időben, ilyen 200-300 liter, már öreg volt a szőlő, valamikor a szőlő, az is az egyházé volt, a református egyházé, de hát úgy államosították, és abból kaptunk abban az időben mi is. Már nekünk eredetileg nem volt itt, nem volt. 2-3 kártunk volt, a Pozót kárban, a Püspök kárban, meg a háznál volt az a kárt, meg még Csipszerék mögött volt egy másik kárt, ahol hát így gazdálkodni lehetett a krumpli, káposztaféle, ezeket a dolgokat, zöldséget, mindent megteremtettek már a boltban, abban az időben, ilyen nem volt, vagy babot, vagy mit tudom én, hanem mindenki a lehetőség szerint megteremtette, megtármálta magának azt a mennyiséget, amit be kellett, hogy oszton egy évben. Aztán 65-ben raktunk mi egy szőlőt, ami már régóta nem szőlő. Abból a
Az első azt akkor 73-ban már én raktam egy másikat, ami még jelenleg megmondom a kibahízatva a halálos ítélet, úgyhogy az is megszűnik hamarosan. Na, amikor akarnak, hogy Sebestén megyében volt egy pár szőlője. Arról beszéltem először. De még Mátyámnak lovaival vittem fel a pincétekről a szőlőt a már őnek is volt ott, a Dezsőnek is egy dolog. Ja, de mondom, az apadéknak oda vittem a lovakkal még a szőlőt, de a fiatal gyerek. Az utód vezetett föl a hegyfele az országútról, ahol most az első buszmegálló van, hogy Topolca felé megyünk, az a Sebestén megyen. Már rábátottam minden arra. Persze, aztán ott vezetett föl az út, és az útnak a jobb oldalán volt a Hegyi bácsinak, utána nekünk, aztán Szokoliéknak, meg még valaki volt, kelet felé meg volt a Cispéknek, meg nem tudom még kiknek, meg a Dezsőnek. Volt egy Orosházi nevezeti, nem tudom, te arra emlékszel. Szép lánya volt neki. Szép lánya volt neki, Marti volt. Úgy volt, emlékszik rá. Lényeg. Jenő bácsi, Kobakfalva. Mit tud mesélni? Ez egy olyan dolog volt, hogy egymást csupolták, aztán összehoztak valakedést. Ugye Kővágos meg Köveskár. Mindig a vita volt köztük. Volt egy Ács nevezetű ember Kővágorson, Ács, nem tudom, Lajos, vagy nem tudom pontosan mi volt. Az a fia volt, a Sanyi, már is megvan. Annak a Sanyinak az igazságtalanul szó, az uszította az embereket mindig, úgy gunyolták, hogy a másik is Ács mindig valamit kitalált, aztán mindig ilyen strófákat a köveskáliak vele uszította az embereket összehozta. A fényes mellett lakott az öreg. Igen. Ja. Igen. Az Ács család, jó. És ma ott... Hát az Ács Lajos, a Rózsa Pista felesége is lánya volt neki, a Gombos Dezső, akkor az öreg anyjuk is lánya volt neki, meg a Sanyi fia volt neki. Jenő bácsi, színjátszókör. Színjátszókör. Volt régen? Az is működött idább, volt. A Szabó Sándor tanár úr, az több ilyen előadást rendezett. Volt olyan, hogy még vidékre is állott menve. Hányiben, Zánkár, Kővágorson is. Topolcán volt valami verseny, hát nagyobb eredményt nem értünk el, de ott voltunk. Hányan voltak? Kik? Hát, már felsorolni nagyon nem tudom őket. Akik nem is ismertek, mondok olyat, hogy Györfi Laci, többek között itt a Boriska nénivel szemben. Nem secek, ugye? Nem secek. Az a Györfi Pista bácsika, mi volt? Jóska. Igen. Jóska bácsinak a fia. Igen. A nővér, igen, a Lacinak a nővére, mert a Laci volt a fiatalabban, az Ennyi volt az idősebb, hát még meg lehetnek, nem tudom, a Laci az Siófokra került. Hát sokan voltak azért, nem egy páran. Ha olyan darabot is játszottunk, hogy Ágnics Viló. Legalább 25-en voltunk biztos. Hát ez nem tudom pontosan meghatározni, de azt hiszem, hogy olyan 58, 59, inkább 58, hát a tanár úr az valamikor 57, azt hiszem 57 vagy 57-ben került ide, mert 56-ban egy másik család volt, már tanár,
akik csak egy évet úsztak le, itt aztán azok elmentek izére a Baracsontomolyra mentek, hogy aztán Holcingeréknek hittak, na most azt hiszem begyugodtak. A návik az volt a návik a sőt, feleségig mind a kettő tanított. Ugyanúgy a... Én is jártam el Ájbük. Én is jártam el Ájbük. Igen. Holcingerék. Nekem is arról egy emlékem, elvettem valami fizetnek a lapját a későmmel, és elvette a tanítóra, és azt mondta, hogy majd az év végén visszaadja, de aztán nem került soha vissza. Egy nagynénémtől kaptam egy gyönyörű, ilyen csontház-nyelű kés volt. Nagyon, nagyon sajnáltam, de bizt kérni nem mártam, vissza meg nem adták. Andri, kérdezd meg tőlük, hogy osztották a pofonokat a disznó kiengedés végetől, emlékszik-e járni? Rendőrök osztották itt a pofonokat, itt a tanácsban. Én kérdezem meg. Ja, de miért nem kérdezi maga? Van emlékszel, Jani, amikor te osztották itt a tanácsházba pofonokat, 5-6 gyereket összehívtak itt, azt egyenként beberendültek bennünket, aztán itt a rendőrök meg osztogatták a pofonokat, hogy kiengedték a disznókat, tiázták a disznóit, aztán nem valóta be senki, már nem engedtük ki, lehet, hogy nem zártak be az ajtót, aztán jó pár gyereket ide rendültek, aztán osztogatták ki a pofonokat. Jánő is kapott belőle. Én voltam az utolsó. Én voltam a legfiatalabb, aztán engem tudtam a legkésőbb. Aztán valamikor éjfél körül káltották föl, aztán még 5 órakor itt rostokoltunk a izében. A Sarka Pista meg a Rúfi vagy a Fekete Cseppé volt itt, jó. Azok fogtak meg titeket, már a titeket nem fognak meg, akkor nincs bájna. De nem engedtünk őt, csak valahogy kitaláltak ezt. De titeket fogtak meg, nem tudom, Fogos Zsuszi, te, meg ki volt meg? Hát meg jön a Betyánő. De! Minket nem fogtak meg, már mi átmondjuk. Őket fogták meg, a Márkusékhoz menekültek már, aztán az udvarba megfogták őket. Mi elmenekültünk, átfutottunk el a királyudvar fele, aztán a Magyulásba le, minket nem tudtak megfogni. Csak ők elárultak bennünket, hogy mi is itt voltunk. Jenő bácsi, mikor legény volt még, hogy udvaroltak, mennyi ideig? Ezt most azt kérem, hogy ezt most mondja el. Én nekem arról jobban van emlékem, mint a Jenőnek, mert a Jenő nem emlékezik rá. Az a helyzet ezzel kapcsolatban, hogy fiatal korban nagyon-nagyon sokat kellett dolgozni, sok volt, kevés idő volt rá, de azért a vasárnapi moziban azért mindig volt egy kis alkalom, leginkább már a többi napban nem nagyon. A téli időszakban korán sötétedett, korán nem engedték, hogy a lányokat, mint most, hogy mehetnek arra, csak bizonyos időközök voltak, rövid időközök. Nem, hogy most megeszi az ebédet, aztán vagy éjfél fele, vagy mikor hajnalba hazamegy, akkor ilyen nem volt. Fogták őket. Hiszen neked nem messzik előtt, mert a szomszédban lakod, a Szabólyolán. Nem a Igaz. Vigyázzon, Géza bácsi, maga is ül át. Csak annyi az egészben a lényeg, hogy ő nem sokáig volt itt, már valamikor ilyen 3-4 évesek voltunk, elkerültek Podrogról, meg nem tudom hova ott laktak, aztán valamikor akkor kerültek vissza, amikor én katona voltam,
18 éves koromban vonultam, már 20 éves koromban leszereltem, de akkor már ők nem voltak újra, aztán utána még valamennyit voltak, de abból nem lett semmi abból a... De abból lett, amikor megruhasztál engemet. Azt már sétálom. Én már rég elfelejtettem, mert már harmadszor mondja, hogy megvártam. A szomszédok voltunk itt lent a... Meg a Jolani szomszéd volt. Vagy Galar. Jolani szomszéd volt. 59-ben kerültünk el onnan, de akkor vettük ezt a házat itt, ahol most lakunk. Hát akkor még hány éves voltam? 13. 13-ban. De nem akkor volt, hanem még előtte. Még előtte. Ilyen csukolódás ment abban az időben, aztán azért mindenki nagyon haragudott. Téged mit szoktak mondani, ki vagy? Kice? Jó. Kice. Lenkice vagy miért? Igen, jó. Lenkice. Lenkice, régen volt kice. Hát szerintem kérdezhet mindenki, hogyha szeretne valamit tudni. Csak lehetőleg hangos. Jó, hangos. Jenő, figyelj. Volt neked egy zöld 403-as Moszkvics, ugye? Mondom, volt egy személykocsi, egy 403-as vagy ilyen régi Moszkvics, egy zöld volt, úgy emlékszem. Igen. Na, mert a csajozás jutott eszembe, hogy a Márkus Kari meg az őkorosztályok az olyan köveskáli kegyilek volt az akkor egy időben. Volt meg valami, Volt. Hát ez, amikor leszerültem, akkor bátyámtól örökültem a Moszkvicsot, mert ő robancot kapott, én meg megkaptam a Moszkvicsot, de olyan sokáig nem működött már, öreg is volt, vacak is volt, egy orvostól lett véve Esztergomba. Nem az a lényeg, hogy hol, de nem sokat ért. Sok minden nem történt vele kapcsolatban, csak a killódás volt vele. Eljártunk a Balatonra, ez igaz, eljártunk a Balatonra esténként, a nyári időszakban nagy fürdések voltak. Jó, emlékezetes. Ugye nem szokja, de volt meg tudja ennyi emlékezni. Bor, hozzám. Mondj egy pár jó sztorit, mert nektek aztán volt rengeteg akkor, mikor még a kis tél. Például emlékszem olyanra, amikor a kőművesekben voltak, hogy aztán Szepezden fejtetődtették be a 3-as ablakot. A rokkot meséljei. Nem kell messze menni, van olyan szokás, hogy Csepellel vagy te vagy a Karibittál néven, emlékszem, hogy ez a fehéret vagy vörös. Miért? Különbözőek valahol azért különbözőek odament a gazdához, hogy gazduljon, nekünk nagyon tőle kisművű. Azt mondja, hát ott van a vécé, azt mondja, hát menjeszek, de hát nincs ám mitől. Jenő bácsi, a Gőgös családot mennyire ismerte? A Gőgös család mennyire ismerte? Nem. Hangosan! A Gőgös családot! Persze, hogy ismertem, amikor már volt, ki voltatok itt, nem? Igen. Még én is ismertem, a mamát, én a papám. nekem a Lajos bácsi valamikor megismerte a Gőgös Lajos. Utána gondolkodtam rajta, már arról volt szó, hogy szőlány volt,
Bőgös bácsi a hegyesség bányában dolgozott. Amíg hát még dolgozott, nem végig, mert a háború előtt napszámban jártak, a háború után a Bazalt kőbányában dolgozott a Lajos bácsi. Onnan megy nyugdíjba. Micsoda? Ja, Lajos bácsi. Bőgös bácsi. A Sándor a borosoknál dolgozott. Hívnám arra borosoknál. Sokáig. Még az anyut is ismer. Gőgös papa, trombitás, Mihály Tamás bácsi, aztán a György Gyula bácsi, azt ő összegjön is járt a lányával, nem? Nem. György Gyula. Az utász volt. Az utász volt. Öten volt, akkor szoktak ütni, nem mindenre is. A 4 óra megkeresnek. Jó. Jenő, hadd kérdezem még tőled. Hadd kérdezem meg, nem hallottad háború alatt ezeket, akik itt találták meg, hogy meg voltak halva? A katonák, akik elmaradtak, meghaltak. És egy katona sírt én is gondolok itt kint, de van ott több is. Azokról nem tudsz? Nem? Az Albrecht Béla bácsi, a Cezanininek a fia, azt mondta, hogy a vásártéren ott találták meg ezt itt van kinnál temetve. A mozambikának meg is mutattam. Minden évben oda viszem a virágot rá, égettük a gyertyát. Egy 25 éves fiatal ember. Igen, Molnár István. Még az Angela néni csinálhatott neki egy követ, egy ilyen sírkövet. Te mit tudsz a édesapád testvéréről? Az Ernőről. Hát én annyit tudok, amit ugye a Bőci mama elmesél. Annyit tudok róla, hogy ugye ők 55-ben 3-ban voltak katonák. Egyébként van egy emlék is, apám csinálta még az Ernő képét is beletette egy ilyen kis tájképszerű harckocsit, nem is ez az ilyen. De annyit tudok, hogy ugye abban az években volt a Tito láncos kutyája, politikai keverés a jugoszlávokból. Na most én amennyit tudok a mesékről, az Ernő bátyám az egy ilyen, nem huligán volt, hanem egy ilyen nagyon életre való vidám. Nem emlékezhetsz rá. Én nem hiszek rá. De tehát egy ilyen zsivány gyerek volt, anyám mindig úgy szokta, hogy életre való. Az öcsémben van egy ilyen anyám mindig azt szokta mondani, de a gyerekkel olyan vagy, mint az Ernő bátyám, mindig az hülyeséggel, nem így mondta szó szerint, de hülyeséggel. De egy a lényeg, hogy ugye volt ez a Tito láncos kutyát, és ő a határőrsége volt sofőr. Dacsnikon vezetett, sofőr volt, autóvezető. És a lényeg az, hogy egy őrség vagy valami folytán ugye ment a lövöldözés ide-oda. Kuk egyet lőttek, ez a hetszelődés valami. Tehát ez a huligánus stílusból történt, az a baj, ami aztán lett, hogy simán akkor nézett ki, amikor éppen ott kajlálkodott valaki, aztán nem akaratta, nem célzotta, vagy nem tudom, olyan egy szép kis hoklogán meg. Ez volt 53 voltak, 50, nem is tudom már most hirtelen. Na a lényeg az, hogy és akkor Déviék annyit meséltek, nagy titkolózás ilyen terület a gyerekkorunkban, mindig ez egy utolsó 20 éven előtt tudom, hogy a lényeg az volt, hogy onnan őt hazahozták a jugoszláv határól, most nem teszem be, hogy pontosan honnan tudtam, de most nem tudom, hazahozták és Szombathelyre vitték, ugyanis Szombathelyen volt akkor egy olyan központ, országos központja ennek az egész határőrség, stb. Tehát a főparancsnok nem tudom. És akkor nem az édesanyját, tehát nem az én Bőci mamámat, hanem a lány testvérét. Azt értesítették, hogy menjen el azonosítani valakit. És akkor ő mondta azt, hogy ez is 40 évvel ezelőtt merték alázni csak körülbelül, hogy megmondták azért a déli mamának később testvére elárult, hogy itt volt neki. Tehát ő volt, az Ernő volt, de minden itt volt neki. Volt diszlövéseket csináltak a izékben. Tehát ugye azt a nagy katonai elhajtás mindennek volt, de az igazsága nem az volt, hogy nem volt háború, nem harcolni kellett, hanem egy ilyen
Tulajdonképpen szerencsétlen. Ja, és akkor az orvosi jelentésben az volt, hogy ő mivel sofőr volt, azzal ugye már említettem, hogy amikor sofőr volt, és arra fogták el a halálának az okát, hogy ugye a Dutch Ripponok azok, aki filmeket lát, amerikai filmek, ugye volt a Jeep, meg a kicsit nagyobbak, azok voltak a Dutch Ripponok, az 50-es években azok szolgálatban voltak 53, 4, 5, 6-ig is a magyar hadseregben. És hogy az mivel nem zárt autó, nem ponyvás autó, hanem nyitott autó, homloküreggyulladást kapott és akkor halt be. Az volt az orvosi jelentés. Csak az nem jár itt egy lyukkal. Amit aztán mondom, sok-sok évtizedek számát a bőcimamának a testvére elállni. Nem engedték megnézni, hogy itt a nektek. Pestről azt hiszem a úrista milyen lényének mondtuk, hát én nem is ismerhettem, hogy régen volt ez, hogy az megy, hogy az azonosítsa, mint családtagként, de nem a közvetlen édesanyja, hanem egy másik testvér. Akkor már hogy ezért kapott. A bőcélnek van a rompétlancsok. Szerintem volt a testvérek 95 évtől a 17-en annyian születtek akkor. 17-en születtek azok a rompét családról, amire azt beszélték. De egyáltalán azt hát jó, meghalnak már, ami 3 pár iker is volt köztük aztán. Igen. Kocsi, a nagyanyámról, Rompét Pista bácsinak a testvérje volt, ugye? Az a varrógép, amelyik előtt ülsz, a izét kérdezem a Bőci nénit. Szereg Bőci nénit. A Bőci mamát mondod. Így van. Az Lampert lány. Igen. De a Pista bácsinak volt a testvérje. Nem másik Lampert. Lampert Lajos bátyja, Kálmán apja, Lampert Sándor bátyja, Laci, stb. Zolék édesapja, hirtelen az akarok mondani, 9 vagy 3. Lampert Kari bátyja, a Rózsi nénye, a Pesten, a Marcsa, 9, akkor érem 9. Az a varrógép, az a bőcimama, az én bőcimamámnak a férjének a varrógépe volt. Én nekem megvan a pecsék is, hogy Bőci Károly, Köves Kár, Schuster, csak 38 éves korában elvitte az akkori tüdő. 1938 vagyok. A tüdővészia. És a fiatal rá is. Úgyhogy ott maradt hamarosan a pár hónapos Árpád, a sírkövön is ugye van a neve meg ő. Azt mondja, hogy Hú, ennek egy külön történet. Igen? A Száfnél-féle halta születtek, felolvastak még a Hát itt nagyon halvány kisgyerekkori emlékemben a Száfnél-kori bácsi félállít. A Száfnél-nél most barát volt, nem tudom. De ő abban a házban így mentünk, a Száfnél-nél emlékszem, hogy kori bácsi, nekem idős emberek voltak kisgyerekkori. Arra emlékszem, hogy mint rokonban a testvérrel ott beszélgettek, ő ott olyan szintű beszélgetéseket, mint amikor, mint tudom én, a nagyvárton, hogy nem tudom miért, de a szoros kapcsolatot az átterült. Két gyerekek csinálva születtek valamikor, aztán éle hallottunk. De akkor már hol van nyilván? Kihacsódik valamennyire. Addig a tavaly az idáig most egy hátán kényeztük le. Kérdeztem ezt a régi TSZ-es sztorikat. Ez a fordítva tett ablakra, akkor itt most nem jön vele, nem emlékszel? Már én megmaradt bennem az, hogy a Himna kispályán, ugye az iskolás család, a kézilabda pályán. Ott játszottunk, rosszalkodtunk legalább 20-an biztos. De egyszer csak megjelent a Karcsi bácsi, csak meg Karcsi bácsi. Nem tudom, miért ott voltak felnőttek is, már valamit ott vacakoltat csináltak, ilyen kis TSZ-es, hát éve 65 kap az életet. A lényeg az akkor épült Balatonszentesben, akkor nagyon sok tűzoltószertát, a köveskálat csináltak, a páltító köveskáli szertát, meg ilyen meg volt. A lényeg az, hogy akkor épült így visszaemlékezve a Szepezden is a sport, öltöző, a jelenleg is Szepezdi focipálya, ami van.
És állítólag, amikor mentek a festők, azt nyitották, hogy na, nekiállunk, leestek a hármas ablakok, mert fejtetők voltak a keret. Elmélyszer ilyen? Mert én már nem nem találtam ki, tehát ott, és akkor ott már mindjárt mondták, hogy ezek az miután meg is kell, hogy gyorsan, akkor ilyen visszatér, mert másnap jön az átadás. Nem. Hát a Márkusra rémlik, vagy Teória Csepellel, aztán vitték le a népet, sőt, még gyerekek közül a nagyobbakat, akik nálam erősebbek voltak, azokat is vittek le, hogy segítsetek mondani, hogy milyen szívóz lenne. Nem hallottam. És amikor a legelső öregek konyháját átadták, aztán a könyvesek beleszólták a WC-ben, meg a lefolyókba, májnyerbe, olyan rész, aztán hogy minden másnap megjött a kölyán. Rudi volt az egyik mezében. Bericai. Ott meg az volt, át volt mesélni, emlékszem a részletiben rá? Szegény Márkus annyiszor elmeséltem azt. Őt üttétek le, hogy hívják az emésztőbe. Akkor jön divatba a szippantó. A városkútról, amivel szokták hordani a vizet a TSZ-ben, a hitatóval. És ugye azt tudod nyomni is, mint hogy már is. Szóval lényeg az, hogy kiderült, hogy másnap jön a kölyán átadás lesz a legelső öregek konyhájánál, még annyira előttem van. És akkor kiderült, hogy a könyvesek nem a francmód ugyanaz alkottak, minden szépen potyokult fel a májtera. A már fölszerelt kézmosóba, mosogatóba, meg WC-ben, meg stb. És oda WC még direkt szóltak is, hogy majd leviszi. Hát nem ment el. A lényeg az, hogy aztán, hogy amikor kellett volna működni, nem működ, mert el voltak dugva. Azt kitalálták a régi kisműhelyben, onnan szakori már szegény adásítam át. Kitalálták, hogy nincs semmi gond gyerekek, hát itt a szipparkban nem is a régen, akkor került tudom, emlékszem majd. És akkor valaki lemegy a szennyvizatnába, szippantó csövét rá, és akkor visszafülöpetjük az egész izét. Egyszer megnyomatjuk, azt kiköpik, ahogy hívják azért. A lényeg az, úgy mesélt el a Kari, hogy lement az oknában, mivel te vagy a legfiatalabb az összes öreg közül ott a műhelyben. Levitték a vagyát, lement az oknába, szippantónak ugye át kell váltani, hogy szívium vagy nyomja, hogy látni. Na most egy a lényeg, a hasonlat átváltják, hogy szívium vagy nyomja, egy a lényeg nyomásom volt, már a tortán, tehát ellenőre, hát szóval azt a képzelés ellenőre föltöttük a pumpba. Kari lent van, mehet, húzd, mehet. Na most rá volt tartva a befolyójára, szegény Kari abban a pillanatban, hogy ugye megjött az a maradjomás rászabadult, ők belevágta, hogy hívják, akkor még tiszta volt ugye az emésztő. Oda vágta a falába, se tudta szegény hol van, igen ám, de akkor jó, de az összes móskó irányú plafonra. Frissen veszem plafon másnap, mint a kölyán átadásra. Így volt ez, igaz? Akkor most ezt mindenki. Vannak olyan dolgok, amire már pontosan nem emlékszek, de most, hogy így fővizét ad, most visszalégni. És arra ott voltál esetleg, amikor a Gönczör Józsi megitta a nyúlhúsról a vizet a szőlőfejedolgozóban. Tudod, mindig volt egy veder, abban volt a bor. A kézmosóból bementünk jobbra. Aztán aki csak gondolt egyet, ott volt a dögrász, akkor nyújt egyet, az egy 10 literes hozkozott egyet, amikor épp kedve tartott a szőlőhúzás közben. Igen, ám meg közben lőttek nyugodt vagy valamit azért. Emlékszel arra? Na, akkor azt nem esítenik. Az a Karcsi volt ott a főjavizével a feldolgozóban, az meg küldte le a bort a Bácsáréknak, Györfi Karcsiéknak, meg a Mónár Karcsi, Mónár Laci. Laci ugye ott lakott az udvarban, a Mancikának a férje, éghordóban. Hazavitte az ebédet, az ebéd után Manci ment vissza dolgozni, a Mancikának vitte haza az ebédet, a Karcsodikra már elkészítette a bort, megtöltötte az éghordókat, lehúzta a Laci ide a műhelybe, átadott a bor, másnap a Laci nem említette ki az éthordót, vitte át a konyhára az éthordót, hogy viszi megint az ebédet, a Karcsinak a feleségben az Ilnéni, az még észrevette a bornak a szagát, még volt benne valamennyi a fenekényre izének, aztán elmondta a Mancikának, hogy mit tapasztalt.